Műsorunk támogatója a Palatinus fürdőszobaszalon, a burkolatok szakértője. Támogatónk a Garden Trend, a minőségi kerti bútorok forgalmazója. Partnerünk a Marshall ajtó és ablakgyár. Támogatónk a VPC Market. Ruházati partnerünk az Envy. Sziasztok! Ti is szeretnétek ötleteket, tippeket kapni lakásfelújításhoz, átalakításhoz vagy berendezéshez? Akkor tartsatok velünk, mert ez itt az Otthon Neked, a stílusos otthonteremtés ötlettára. Már nem is szaporítom tovább a szót, mert kezdünk! Rovatunkat támogatta a Palatinus fürdőszobaszalon. Egy kis luxus mindenkinek jár, akár otthon is, és azt szerintem tényleg fontos, mert hogyha jól megválasztjuk az anyagot, és jól végig gondoljuk, és igényeset választunk, akkor tényleg lehet az egy 30 négyzetméteres lakás is, ott is érezhetjük magunkat a fürdőszobánkban, akár úgy, mint hogyha egy 5 csillagos szállodában lennénk. Varró Zoltán nemzetközileg is elismert designerrel fogunk a következő percekben beszélgetni, és hogyha már luxus a téma, akkor természetesen el kellett látogatnunk egy luxus szállodába, és ezt a luxus szállodát most olyan szemszögből fogjuk megnézni, hogy milyen hideg burkolatokat használtál, terveztél ide a kivitelezésnél. Aki engem ismer, vagy a munkámat ismeri, az tudja, hogy én 99,9%-ban mindig természetes kőhatású anyagokat szoktam használni. Tehát ha jól belegondolunk, a márványminta, a mészkőminta, a különböző kőminták, a fa, ezek azok, amik soha nem mennek ki a divatból. Itt, ahol most vagyunk, ez a hotelnek a szíve, lelke. Ugye ez egy zenei hotel, ahol most vagyunk, itt minden a zenéről szól, a szobáknak, a különböző szobáknak is zene inspirálta a dizájnát. Nekem az egyik legegyszerűbb és legegyértelműbb hivatkozás, azt gondolom, a zenére, az a zongora billentyűzet volt. Itt ezt a zongora billentyűzetet, ami gyakorlatilag végig hullámzik az egész hotelen, ezt mi terveztük meg, szépen megrajzoltuk az összes minden egyes kis billentyűzetet, amit utána számítógéppel kivágtak, minden egyes fekete és minden egyes fehér lapból, szépen kivágták az oda tökéletesen passzoló darabot, és hát abból lett gyakorlatilag ugye egy ilyen elképesztő minta. A lobby után természetesen bejártuk a szálloda többi részét is. Először a szobákat néztük meg. Ebben a szállodai szobában az a legérdekesebb, hogy egyáltalán nem úgy néz ki, mint egy tipikus szállodai szoba. A luxusnak azt gondolom, hogy ez is egy nagyon fontos meghatározása, hogy az igazán luxus szállodák minél inkább megpróbálnak hasonlítani egy nagyon szép luxus lakásra, egy otthonra, hogy a vendég tényleg úgy érezhesse magát mindig, mintha otthon lenne. Nagyon különleges a csempe a kád mögött. Olyan mintát szerettem volna ide választani, ami sokkal inkább természetes, meleg hatása van az egésznek, ezért választottam ezt a nagyon-nagyon különleges bőrhatású csempét. Természetesen a szobában nem ez a fürdőszoba, attól függetlenül, hogy itt található a kád, van egy külön fürdőhelyiség, ahol egy picit másfajta dizájnt képzeltél el. Nézzük meg, jó? Jó. Ez már egy teljesen más stílus, de mégis passzol azért, azt gondolom, azért a szobai részhez. A kövek között is nekem az egyik személyes kedvencem az Onyx. Én azt szoktam mondani, hogy az Onyx a kövek királynője, mert ugye egészen különleges hangulata van. Amit viszont mindenképpen érdemes kiemelni, a természetes kő nagyon-nagyon igényes, nagyon igényli a jó bánásmódot, ha szabad ezt mondanom, és azért azt gondolom, hogy azért ez a mai világban elég macerás. Most már a technológia olyan szinten tart, hogy az igazi kövekhez totálisan 100%-ig hasonló mesterséges köveket is elő tudnak állítani.
Itt az az érdekesség, és azért is jó, hogy itt vagyunk szerintem, mert meg tudom mutatni mind a kettőt. Mögöttem egy eredeti Onyx lap van, tehát természetes Onyx kő, amit használtunk a zuhanyzóba, és a külső részeken és a padlón azon pedig egy Onyx mintás, Onyx hatású csempeburkolatot láthatunk. Zoli megmutatta nekünk a wellness részleget is. A spa folyósóját csodálatos 3D hatású csempe díszíti, a fürdőrészbe érve pedig egyből szembeötlik, hogy a tervező itt is továbbvitte a zenei motívumot, és mozaikokból kirakott képpel tette különlegessé a tér hangulatát. A wellness padlózata gyönyörű fahatású burkolatot kapott, ezzel is melegebbé, barátságosabbá téve a spa részt. Zoli, köszönjük szépen, hogy megmutattad ezt a csodaszép szállodát. Amikor összeáll benned egy ilyen szálloda terve, hogy mit, hogy kellene csinálni, ezek a szenzációs ötletek, akkor te egyből tudod, hogy mondjuk milyen partnert keressél fel ehhez, vagy honnan szerezd be mondjuk a hideg burkolatot? Mi alapján döntesz? Én ugyanazzal a céggel dolgozom az elmúlt 20 évben, tehát én nagyon hűséges típus vagyok. Nekem rettentő fontos, nagyon sok munkánk van, ezért ugye nagyon be vannak ugye ütemezve a munkák, úgyhogy nekem nagyon fontos, hogy olyan partner legyen a másik oldalon, aki ismer, pontosan tudja, hogy ha kérdezek valamit, akkor mennyi idő válaszolni, ha valamit megrendelünk, az biztos, hogy akkor érkezzen meg, biztos, hogy akkor meglegyen, vagy ha valami probléma van, akkor elég rugalmasak legyenek abban, hogy segítsenek. Rovatunkat támogatta a Palatinus fürdőszobaszalon. Az egyedi falfestések soha nem mennek ki a divatból, viszont léteznek olyan technológiák, amelyek hosszú távra szólnak, időtállóak, gyönyörű szépek. Erről fogunk most beszélgetni. Most, amit itt látunk a hátad mögött, az falfestés, ami egészen elképesztő. Milyen technika ez? Ez egy dekorfalfesték, amit mögöttünk láttok, az egy viszonylag egyszerűen használható, kicsit ez a do it yourself kategória és a csináld magad mozgalomba is beletartozik, viszont vannak olyan típusok is, amit azért már egy szakember segítségével tudunk létrehozni. Ezek a felületek mind nagyon ellenállóak és trapabíróak, dörzsállóak, moshatóak, szóval egy olyan használt területen, mint mondjuk egy lépcsőház és egy szuper választás. Védőbevonatoknak a segítségével borzasztóan ellenállóak ezek a felületek, ezért használhatóak kültérben, beltérben, bármilyen vizes helységben, legyen szó zuhanyzóról, konyháról, tehát gyönyörű, egyedi hátfalad lehet például már a konyhádban. Wow, ezt komolyan mondod, hogy fürdőszobában is lehet festett falunk, akár a tusolóban? Abszolút, legyen ez kőhatás, csillámlós, visszafogott bársonyhatás, bármit, amit szeretnél, és mindezt úgy, hogy a fényességi fokával is lehet játszani, szóval lehet selyemfényes, fényes vagy matt felületed. Említetted, hogy ez egy dekorfestés, de milyen anyagból készült? Tulajdonképpen ezt is ugyanúgy egy festékanyagnak kell elképzelnetek. Ez pigmentált anyagokból épül föl, ezek lehetnek messzes és akril anyagok. Ez leginkább a glettekre igaz, mivel a strukturális felületeket glettekkel érjük el. A messzes anyagok jóval porózusabbak, míg az akril pedig egy ellenállóbb, keményebb anyagról van szó. Ha jól tudom, ez olyan anyagból készült, ami gyakorlatilag akár egy egészségközpont falait is díszítheti, mert hogy nincsen egészségkárosító hatása. Pontosan. Az a lényeg, hogy nem párologtat már a felvitelkor és a kiszáradás alatt sem káros anyagokat. Illetve egy egészségügyi központban is nagyon fontos a tisztíthatóság, szóval mind a kettő megvan ezekben az anyagokban. Egy ilyen falfestés meddig marad ilyen gyönyörű szép? Igazából, ameddig vigyázol rá, nyilván, tehát minden egyes különlegességre azért vigyázni kell és óvni próbáljuk, de amint már említettük, nagyon strapabíróak is. Itt inkább arról lehet szó, amikor jön egy design, egy dekorváltás, egy trendváltás, és változtatni szeretnél rajta. Itt van lehetőség átfestésre, tehát csak a színekkel játszol, egy picit átszínezed, felülszínezed, más árnyalatokat használsz, de az is lehet, hogy csak pluszba ráteszel plusz egy réteget, különböző stáncél sablonmintákat, vagy akár az egészet újra húzod és csinálsz egy új felületet. Szerintem gyönyörű szépek ezek a falak, gratulálok nektek, mert nem lehet megmondani róluk, hogy ezek festett falak. Nagyon szépen köszönjük a lehetőséget!
Rovatunkat támogatta a Garden Trend. Vezse Roland kerti bútor szakértőnk útnak indult, hogy első kézből mutassa be nektek a jövő évi újdonságokat. Sziasztok! Ellátogattunk Belgium egyik leginspiratívabb bemutató termébe, ahol megmutatjuk nektek a kerti bútorok 2025-ös trendjeit. A 2025-ös év slágere egyértelműen a teakfa. A teakfa ősidők óta jelen van az életünkben és a kerti bútorgyártásban. A 2025-ös év trendje a teakfának a sokkal intenzívebb felhasználása és a keverése mindenféle egyéb anyaggal, mint például az alumínium, a szövet, a rattan és sok egyéb alapanyag. Teakfa egy nagyon különleges alapanyag, amiből nagyon kifinomult formákat lehet létrehozni. Hogyha megnézzük ezt a kerti bútorszettet, láthatjuk, hogy nagyon szépek az élek, szépek a hajlítások, gyönyörű felületeket lehet létrehozni belőle, ami hosszú távon eleganciát és kényelmet kölcsönöz az otthonunknak. Ennél az asztalnál például látszik, hogy milyen széles és milyen nagyon sima, milyen formatervezett felületek tudnak létrejönni. Gyönyörűek az asztalnak az élei, az ívei, a kettő közötti illesztés, és fantasztikusan néznek ki a lábak. Ez például egy központi lábú asztal, ami apró lécecskékből van kirakva, és nagyon komoly eleganciát kölcsönöz ennek a bútornak. Ezen a széken pedig az látszik, hogy milyen szépen ötvözhető a kötélfonat a teak alapanyaggal. Gyönyörű, ahogy a kettő találkozik egymással, és ahogy össze van fonva, és a kötélfonat egy rugalmas, de nagyon tartós felületet biztosít. A 2025-ös év újdonsága a természetes anyagok kombinálása. Ennél a két asztalnál például megfigyelhetjük a teak és a márvány találkozását egymással, amit lehet különböző színekben kombinálni, lehet akár antracit, akár ilyen világos szürkés színárnyalatban, minden nagyon szépen passzol a teakfa színéhez. A kerti bútor gyártásban is, mint minden másban megjelennek az organikus formák. Ha ránézünk erre a nyugágyra, akkor nem csak azt látjuk, hogy természetközeliek az anyagok, amiket felhasználnak hozzá, hanem lekerekítettek a formák, de ma már nem csak ezek a legömbölyített, lekerekített formák jellemzőek, hanem a szabályostól teljesen eltérő, akár teljesen szabálytalan formavilág. Az előbb megmutattam az organikus formáját a napozóágynak, most pedig itt van mellettem ez az étkezőasztal és ezek a fantasztikusan szép székek. Láthatjuk, hogy a teakfának a felületei és az ívei milyen szép egységet képeznek a háttámlával és az ülőpárnával, ami teljesen különböző anyagból, különböző textúrából készül, mégis nagyon szépen harmonizál egymással. Sokszor említettem nektek azt, hogy érdemes kihozni a nappalinak a kényelmét a teraszunkra. Ez ma már nem csak a komfortfokozatban jelenik meg, hanem a szövetválasztékban is. Bár a 2025-ös év újdonsága a teak bútoroknak a visszatérése, mégsem érdemes elhanyagolnunk az alumíniumot, mint ahogy itt láthatjuk az alumínium találkozását ezzel a természetes kerámia felülettel. Bár a hideg megjelenésű kerámia felületek és az alumínium egy picit rideggé tehetik a kerti bútorunkat, a textil felületek megjelenése és azok természetessége mégis finomítja és otthonosabbá, harmonikusabbá teszi a bútorunkat. Ha otthonosabbá akarjuk tenni a teraszunkat, akkor ne csak bútorokban gondolkozzunk, hanem különböző formájú, színvilágú, magasságú és méretű asztalokban, kültéri szőnyegben, textíliákban, párnákban, vagy különleges színvilágú puffokban. A kerti bútorok színére eddig jellemző volt az antracit, a fehér vagy a pezsgőszín, most pedig megjelent egy eleganciát sugárzó dűn nevű szín. Rovatunkat támogatta a Garden Trend. Az a különleges alkalom van, hogy egy épület tetőteraszáról jelentkezünk, és kívülről fogjuk megvizsgálni az ablakokat. Hogy miért is tesszük ezt? Kíváncsiak vagyunk arra, hogy az ablakok milyen innováción estek át. Az utóbbi 20 évben rengeteget fejlődött az ablakgyártás, úgyhogy
Gyakorlatilag most egy tanfolyamot kell tartani az érdeklődőknek, hogy mennyi minden választható egy nyílászáróba. Sokszor úgy jönnek egyébként az érdeklődők, hogy már fel vannak készülve, de azért szeretnék egy-két olyan extrát mutatni, amivel nagyon kevesen vannak tisztában. Az alapfelszereltség mindenféleképpen ugye a hőszigetelés, a zajgátlás, illetve a betörésbiztonság, ezzel nagyon sokan tisztában vannak. Ez volt eddig az elvárás? Ez volt eddig az alapelvárás, viszont olyan innovációk jelentek meg, amit mindenféleképpen érdemes megmutatni, ugyanis a legnagyobb probléma a nyári hőség szokott lenni. Megjelent egy új kihívás, és erre egy válasz az akrilbevonatos ablakkeret, aminek az a jellegzetessége, hogy ez nyáron nem deformálódik. Ugye az a legnagyobb probléma, hogy a színes ablakok úgy felhevülnek, főként a PVC ablakok, amik deformációval járnak. De ez a bevonat viszont visszaveri a hőt, egyéb esetben ugye az ablakok akár 60-70 fokra is fel tudnak hevülni, ez viszont nem hevül fel annyira, és ezért nincs is deformáció. Egy ilyen nyílászáró 40-50 év múlva is ugyanilyen újszerű állapotban marad. Ugyanilyen lesz a színe is, az anyaga is? Az anyaga is, ugyanis ez egy időjárásálló bevonat, ez egy akril bevonat, ami karcáló, időjárásálló, az extrém hőségnek, az extrém hidegnek ellenáll, és ahogy említettem, ez gyakorlatilag egy örök életű ablak. De egyébként olyan érdekes, hogy az előbb így megsimítottam, a tapintásra is egészen más, mint a többi ablaknak. Igen, ez a bevonat gyakorlatilag lexívüveg, és ez az innováció, amit itt felhasználtunk az ablakgyártás során, ami hővisszaverő és extrém tartós. Nagyon sokan ismerik az árnyékolókat, zsalúzia vagy redőny, viszont nagyon kevesen tudnak arról a láthatatlan bevonatról, ami az üvegbe kerülhet, ami visszaveri a naphőt. Ennek ellenére maga a fény az bejut az ingatlanba, de ez az oxid bevonat, ez a naphőnek a felét közel visszaveri, éppen ezért lassabb az ingatlannak a felmelegedése, kevesebbet kell költeni a légkondicionálásra, és ez egy olyan komfort funkció, amit mindenféleképpen érdemes választani. Henrik, energiatakarékosság szempontjából mi a legújabb innováció? Nemrég jelent meg egy olyan új funkció az ablak üvegére vonatkozóan, amit szeretnék most megmutatni. Nagyon egyszerű megkülönböztetni a jó ablakperemet a kevésbé jótól. Na taníts bennünket, erre kíváncsi vagyok. Milyen a jó és milyen, ami nagyon rossz? Amikor az ablak távtartójában az üvegrétegek között ilyen alumínium színű lécet látunk, na az a kevésbé jó. Az azt eredményezi, az a régi hagyományos megoldás, az annál sajnos felléphet a párásodásnak, a kondenzációnak a lehetősége, ami előbb-utóbb penészesedést is okoz. Viszont van egy újdonság, amit mindenféleképpen célszerű választani, az úgynevezett melegperemes távtartó, aminek az a jellegzetessége kívülről is nagyon jól látható, hogy vagy sötét szürke, vagy fekete, tehát semmiféleképpen nem fémes alumínium színű. Ennek az a funkciója, hogy ez a rész itt az ablakkeret mentén, itt körben, ez nem hűlik át, mint a hagyományos alumínium távtartó esetén, és ezzel ki lehet küszöbölni a belső párásodást. Ugye ez egy nagyon ismerős jelenség, mikor végig folyik az üvegen és a párkányon is a víz belül, ami nagyon kellemetlen, de ezzel a melegperem távtartóval ki lehet küszöbölni. Állandó nézőink már tudják, hogy rendszeresen beszélünk a VPC burkolatokról. Most is itt vagyunk Dáviddal, a VPC Market tulajdonosával. Ma a kerítéseket vesszük górcső alá. Miért népszerűek a VPC kerítések, Dávid? Üdvözlök mindenkit! Elsősorban azt mondhatom, hogy azzal kellene kezdenem, hogy a kerítéselemek az elmúlt években egyre nagyobb népszerűségnek örvendenek. Annak köszönhetően, hogy a fa természetességét a modern technológiával ütvezik ezek az anyagok. Nem igényelnek speciális felületkezelést, időtállóak, nem kell őket lakkozni, mint mondjuk egy fa felületet, de igazából egy hosszú távú megoldás, és nem csak esztetikus, hanem praktikusak is. Gondolom, hogy itt is, mint a burkolatoknál is, rengeteg fajta közül lehet válogatni. Igen, alapvetően kétféle csoportba különböztetjük meg őket. Az egyik az a zárt kerítés rendszerek, a másik pedig ugye a nyitott
típusú kerítésrendszerek. Abban különbözik alapvetően a két típus, hogy amíg a zárt kerítés az teljesen szorosan illeszkedik egymáshoz, addig a nyitott kerítések között hézagok vannak ugye a vásárlói igényeknek megfelelően. A felületképzését tekintve ugye egy teljesen sima felületű burkolatról van szó, ami ugye nagyon jól illeszkedik a modern kialakítású házakhoz, de igazából a régi konstrukciókhoz is nagyon-nagyon jól passzol. Meg tudod nekem mutatni, mert rengeteg mindent ide készítettél. Ez ugye egy sima felület. Egy felület, így van, egy sima felület. Ugye most ez igazából egy másik szín, de azt lehet látni, hogy így illeszkednek egymáshoz, tehát egy picit múltat eltart, egy nagyon modern kialakítás. Zárt. Aha. Igen, abszolút, egy zárt kerítésről van szó. Beszéljünk a nyitott kerítésekről. Jó, tehát a nyitott kerítéseknél ugye a többféle lehetőség közül lehet választani. Egy ilyen nagyon egyszerű kialakítású szálcsiszolt felület, ez nem nútos kialakítású oldalt, ugye ez egy teljes mértékben kerítéselemről beszélünk. Vastagságát tekintve egy jó kis masszív kerítést tudunk belőle kialakítani. Ebből van kétféle kivitel is, ugye a famintás és a sima felület. Ez a famintás. A famintás felületen ugye lehet is látni, ugye ez már tényleg az eredeti fahatást hozza. Fahatást kelt, ugye ez egy egyszerűbb technológiával készül, ami azt jelenti, hogy a még forró állapotban lévő VPC-re ugye rá nyomják ugye ezt a famintát, és ezt a felületet sikerült továbbfejleszteni, aminek az eredménye ez a gyönyörű dombornyomott famintás burkolat lett. Azt azért el szeretném mondani, hogy mindenféleképpen mielőtt bárki is dolgozik vele, olvassák el a telepítési útmutatókat. Nagyon fontos, hogy ugyanúgy, ahogy a teraszburkolatoknál, itt is fontos betartani a hőtágulási értékeket, tehát nem szabad fixre húzni, feltenni úgy, hogy szorosra, mert különben hasasodni, repedni, akár törni is tud az anyag. A VPC burkolatoknak ugye a hosszú távú megoldása akkor tud érvényesülni, hogyha a telepítés is megfelelően van kivitelezve. Ide készítettél nekünk most nagyon sok mindent, és gondolom, hogy ezek is a kerítés készítéshez kellenek, vagy a telepítéshez fontos alkatrészek, de beszéljünk egy pár szót ezekről. Mit kell tudnunk, hogyha valaki mégis úgy dönt, hogy maga szeretné telepíteni, akkor ezekre van szüksége, ugye? Ez így van. Az itt lévő kiegészítőkről elmondhatom, hogy minden kompatibilis minden, ami azt jelenti, hogy akár egy U-profilt nézünk, akár az ez? Így van, tehát csak hogy közben tisztázzuk, hogy mi micsoda. Igen, tehát ennek kell természetes. Így van, tehát az U-profilban ugye igazából kerítés elemek illeszthetőek. Ez akkor egy nagyon jó segítség, amikor például egy garázskaput alakítunk ki, hogy akkor gyakorlatilag a vaskeretre lehet felfogatni, és akkor abban már kényelmesen elhelyezhetőek ugye a kerítésanyagok. Ide csúsztatjuk bele, ugye a VPC-t, szemléltessük akkor ezt is, hogy ez hát igen, ezek ugye színre fújt anyagok, és akkor gyakorlatilag ide bekerül. Ugye egy indító vassal indítjuk el a zárt kerítés alját, és akkor gyakorlatilag onnantól kezdve csak egymásra kell pakolni az elemeket, és a végén egy záró profillal pedig lezárjuk az egész rendszert. Természetesen vannak olyanok, akik nem az U-profilos megoldást választják. Ez így van. Azoknak lesz jó ez az oszlopos rendszer, ugye? Ez így van, VPC oszlopok is elérhetőek a piacon, ami azt jelenti, hogy azonos színben gyakorlatilag mindenféle hosszméretben ugye vágható elemekről beszélünk. Ezeknek is egy nútos kialakítása van, és gyakorlatilag bármelyik kerítéselem belehelyezhető, ami azt jelenti, hogy akár a nyitott kerítés, akár a zárt kerítés elemei belehelyezhetőek. Az a lényeg, hogy hosszú távon gondozás nélkül gyönyörű kerítésünk lesz. Sajnos nagyon gyorsan elröpült ez a fél óra, így műsorunk végéhez értünk, de van egy jó hírem, jövő héten is itt leszünk újabb ötletekkel, tippekkel és praktikákkal. Hogyha visszanéznétek a műsorunkat, akkor azt a TV2 weboldalán egyébként megtehetitek. Jövünk tehát jövő héten, addig is vigyázzatok magatokra, sziasztok! Műsorunk támogatója a Palatinus fürdőszobaszalon, a burkolatok szakértője. Támogatunk a Garden Trend, a minőségi kerti bútorok forgalmazója. Partnerünk a Marshall ajtó és ablakgyár. Támogatunk a VPC Market. Ruházati partnerünk az NV.